Ya barakák Yahavá, vajassamarák, ya ár Yahavá, panajáv alaják, vajakanák, yassaá, Yahavá, panajáv alaják, vajassaám, lák, salavám, vassammáv, át, samáj, álbanáj, yasaraál, va annáj, abarakám. Jó, tehát most az én népemhez szeretnék szólni, az én törzsemhez. A romák közös neve héberül Szava Annajám, ami azt jelenti, hogy Caán városából származó ember, ami tudjuk, hogy Tanisz városa, egy ősi város alsó Egyiptomban, amit hívnak Gósen földjének is, de Tanisz városa, azt tudjuk Indiana Jonesból, ugye, hogy ott szállt meg Jákob és az ő fiai a kánaáni éhínség idején. A másik, az, amit szeretnék mutatni, Cajaván, ami Sion, City of Jerusalem, tehát Jeruzsálem városa. A Cavánjám azt is jelenti, a Jeruzsálemből, Cajaván, Jeruzsálemből származó népcsoport. Ezt jelenti a mi nevünk. Mi nem indiaiak vagyunk, oké? Mi sémiták vagyunk, akiken megteljesedett a tavarrá, a Tórának az átka. Rabszolgák voltunk folyamatosan. Azt állítottuk magunkról, az én népem azt állította magáról, hogy Egyiptomból származik, ugye ezt itt írja le, hogy ezért hívtak minket Egyiptomnak, mert azt állítottuk magunkról, hogy Egyiptomból jöttünk, és ott rabszolgái voltunk az egyiptomi fáraóknak. Ami azért ironikus, mert azt írja Mózes 5. könyve 28. vers, vagy bocsánat, 28. fejezet, utolsó verse, azt hiszem a 68-as, visszaviszlek titeket Egyiptomba, hajókon, amiről megesküdtem, hogy nem fogod többé látni azt a földet. Egyiptomot állandóan a szolgaságnak a szolgaság földjének nevezi állandóan. Egy kemencének írja le, ami megpróbálja a mi népünket, a hébereket. Még egy érdekesség, ami kapcsolódik Caán városához, ami Tanisz városa, ahol Jákob és a 12 fia, családjaik letelepedtek, ahol József ott volt Egyiptomba. Ők itt a Hiksoszok, más néven Amu és a Shasu people, ugye? Akiket itt ábrázol, ez az egyiptomi falrajz. Ez a falrajz ezt a történetet írja le. Amit meglátta József az ő bátyjait, megismeri őket, de idegennek mutatá magát hozzájuk, és kemény beszédekkel szól nekik mondván, honnan jöttetek? Azok pedig mondának, Kánaán földjéről jöttünk eleséget venni. Ezért hitték azt, hogy kánaániták, mert Kánaán föld, ugye a hely meghatározás, location, Kénán, oké, Kánaánból jöttek Egyiptomba eleséget venni. Azt hitték róluk, hogy kánaániták, de nem azok. Nem azok voltak, ők héberek voltak, ezért hívja őket kánaánitának mindenki. A kánaániták nem lehetnek. Kánaán egy fekete, hámitikus vonásokkal rendelkező népcsoport volt, oké? Egy fekete, hámitikus nép volt Kánaán, oké? Ők világosabbak, mint az egyiptomiak. Mindjárt meg is mutatom, hogy mi a helyzet. Oké, tehát itt vannak az úgynevezett Hiksoszok, és itt vannak az egyiptomiak.
szemmel láthatólag ők sötétebbek, mint a héberek. Oké? Ők Hámnak az leszármazottai, ők pedig Sémnek a leszármazottai. Ők hasonlítanak ránk, nekik is ilyen aranyos bőrszínük van, mint amilyen nekünk van. Nekik is fekete hajuk van, fekete szőrzetük, pásztorok, akárcsak a héberek. Ők pedig egyiptomiak, Hámnak a fiai. Oké? Ők nem lehetnek kánaaniták, mert nekik nincsenek hámitikus vonásaik. És Kánaán az Hámnak a fia volt, oké? Kánaán az egy fekete, hámitikus nemzet volt. Ők héberek. Ők Jákobnak a fiai, Jákob családja. Jeseraál népe. Oké? Akik pásztorok voltak. Ezt jelenti a Caán, pásztor. Van egy ilyen jelentés, hogy ezért hívták Caán mezejének, amit a Zsoltáros leír, mert ott pásztorok laktak. És az egyiptomiak nem szerették a pásztorokat, oké? Ők utálatosnak tartották, ezért nem ettek velük együtt. Mert ők pásztorok voltak. És mutatok még valamit. Pillanat, mindjárt meg lesz. Itt van. Ez Mózes első könyve 46-os fejezet, és 34-es vers. És ha 33-tól olvasom. És ha majd a fáraó hivat titeket, és azt kérdezi, mi a ti életmódotok? Azt mondjátok, baromtartó emberek voltak a te szolgáid gyermekségüktől fogva, mindez ideig. Mi is, mint a mi atyáink, hogy lakhassatok Gósen földjén. Ugye? Gósen földje az Caán városa. Ez a település itt. Ez a település itt Caán városa. Caán azt jelenti, hogy baromtartó, pásztor. Mert minden jó pásztor utálatos az egyiptombeliek előtt. Ezért hittek Caán földjére. Oda a lábukat se tették be, mert utálják a pásztorokat, oké? És ők pásztorok voltak. Ők sémiták, ahogyan mi is sémiták, és hasonlítanak ránk. A másik érdekes dolog, hogy a Caán, ugye, amiből a Cavanayam származik, ugye a cigány szó, az azt jelenti, hogy vándorolni vagy utazni. Ézsaiás 33:20. Ezt a szót használja, a vándorlás kifejezés. Caán. Ezt a szót használja. Ez azt jelenti, hogy vándorolni vagy utazni. Most mutatok még valamit. A bar, ami a héber népcsoportot jelöli. A bar. Úgy írja le, mint egy olyan népcsoportot, aki az egyik helyről vándorol a másikra. Ugye, remove from one place to another. Ami azt jelenti, hogy egyik városból a másikba. Tehát egy vándorló népcsoport. Úgy írja le a hébereket. És mi is egy vándorló népcsoport vagyunk. Oké? Cavanayam. Azt jelenti a nevünk, hogy a népcsoport, aki Jeruzsálemből származik. Azt jelenti a nevünk, hogy vándorolni. Caán. Mint a héberek, oké? Mi is egy vándorló népcsoport vagyunk, egy nomád népcsoport, mint a héberek. Rajtunk is megteljesedtek ugyanazok az átkok, mint ami Izrael nemzetén. Jó, és mutatok még valamit. Ez egy történet, 2 Királyok 6-os fejezet. Ez azt írja le, hogy Észak Izraelben, az északi királyság, Izrael királysága, a király járt a kőfalon, és egy asszony
azért kér segítséget a királytól, mert tegnap megfőzték az ő gyerekét, és megegyeztek abban, hogy másnap a szomszéd, vagy mit tudom én, a másik nő gyerekét főzik meg. De a másik nő másnapra elrejtette a gyerekét, hogy ne egyék meg. És a király megszagadta ruháit, és gyászruhát vett föl. De persze, ez egy szörnyű dolog, oké? Okay? De nem azért szaggatta meg ruháit és vett föl gyászruhát, mint azt, ami legtöbb ember gondol róla, oké? Okay? Mert fájdalmába. Azért szaggatta meg a ruháit, és azért öltözött gyászruhába, mert tudta, hogy elkezdtek az átkok, a szövetség, a Tavarra átka elkezdett megteljesedni a nemzetet. Oké? Mert ugyanezt a történetet írja le a Tavarra, Mózes 5. könyve 28. fejezet, hogy az ostrom alatt te odaadod a gyerekedet, hogy megegyék, de a másik nő, akivel megegyeztetek, hogy másnap az ő gyerekét eszitek meg, ő elrejti az ő gyerekét, és nem fog adni az ő húsából, hogy neki jusson. Oké? Ezt írja le a szövetségnek az átka. Hogyha megszeged, akkor ez jár érte. Kannibalizmus, oké? Kannibalizm. Ami itt elkezdett megteljesedni Észak-Izrael királyságál, oké? És ezért borult gyászba a király, mert tudta, hogy megteljesedtek rajtuk az átkok, már elkezdenek teljesedni. Forra kemence, oké? És a koncentrációs táborban a körülmények olyan szörnyűek voltak, hogy sok roma kénytelen volt megenni a gyermekeit. Erről egy dokumentumfilm is készült amúgy. Jó, még egyszer. Tehát a mi népünk a holokauszt idején megette a saját gyerekeit, oké? Okay? Ahogyan az átok mondja. Jó? Tehát minket ugyanúgy ütnek ezek az átkok. A kannibalizm. És a másik érdekesség az, hogy Caan azt jelenti, mármint a város neve, ugye Tanisz városa, ahonnan a kivonulás végbe ment, hogy kiindulási pont. És az én népem innen származik. De cigányok innen származnak. Caan városából. Azt jelenti a nevünk, hogy Cavaan Jam. Innen ered a nevünk. Kiindulási pont. Innen származunk. És itt ugye leírja azt, hogy azért hívnak minket angolul gypsynek, ugye Egyptian, egyiptomi. Azért hittek minket egyiptominak, mert egyrészt mi is azt állítottuk magunkról, hogy az egyiptomi fáraóknak a rabszolgái voltunk ebben a városban, Caan városában. De van itt még valami, amiért egyiptominak hittek minket. Mert kivonulás könyve, második fejezet, leír nekünk egy történetet, amikor ugye Mózes megszökik Egyiptomból, mert megölt egy férfit, és Midian lányai azt mondják, mikor kérdezik őket az apjuk, hogy ki segített nektek, miért vagytok itt ilyen hamar, miért értetek ilyen hamar haza, azt mondja, hogy egy egyiptombeli férfi segíte minket a pásztorok ellen. Oké, tehát Mózest is egyiptominak hitték, Massa. Egyiptominak hitték Mózest, ahogyan minket is. De csak még valami, hogyha mi egyiptomiak vagyunk valóban, akkor nekünk miért nincsen gyapjas hajunk egyrészt, miért nincsenek hámitikus vonásaink, és miért hasonlítunk rájuk?